Amikor megszülettem, akkor a szüleim gyakorlatilag már elképzelték, kitalálták, megálmodták, hogy én sakkbajnok leszek. Ennek az az oka, mert van egy idősebb nővérem, Zsuzsa, aki már elkezdte azt az utat járni, hogy nem járt iskolába, hogy nagyon fókuszált már a sakkra, és napi szinten edzései voltak, sőt már voltak azért egy-két látványos sikere is. A nővérem Zsófia, ő 1,5 évvel idősebb nálam, tehát ő még nem sakkozott akkor, de azért hamarabb kezdte persze a sakkozást. Tehát amikor én már elkezdtem a figurákat nem csak cumiként használni, hanem a sakktáblán elkezdte anyukám megmutatni az első lépéseket, akkor már ő is sakkozott, Zsófi, Zsuzsi is. Tehát ez egy nagyon természetes folyamat volt nekem, számomra az, hogy én egy olyan környezetben nőttem föl, nagyon szerény körülmények között, de a sakktábla az ott volt szanaszét mindenhol, és komolyan volt véve ez a játék. Az elején abszolút játéknak indult, először 10 percet, utána 15-öt. Ez az idő napról napra emelkedett, amit én sakkoztam, játszottam. Először anyukám tanította meg a lépéseket, utána, amikor már azt nagyon jól tudtam, de azt kell tudni, hogy sokszor úgy gondolják az emberek, hogy a sakkot úgy tanulják meg a gyerekek, hogy elővesszük a sakktáblát, a 32 figurát, 5 percet eltöltünk, hogy ismertetjük a szabályokat, és játszunk. Hát ez nem így van. Ez nem így van, mert mindenkinek el kell kezdeni valahol, és ez nálunk is úgy volt, hogy anya mutatta meg, hogy lép a gyalog, a futó, a bástyú, és akkor azokkal az adott figurákkal mindig bejártuk a táblát. Amikor már sakkoztam, akkor apu volt az, aki mutatott nagyon sok érdekes játszmát, ami neki volt érdekes, szimpatikus. Ő nagyon szerette a támadó, látványos játszmákat, amit 1800-as években ilyen örökzöldek voltak, és ezeket mindig szerettem mutatni. Ő volt így az első edző, későbbiekben meg voltak más edzők is. Ez a munka úgy nézett, hogy minden nap 8 órát sakkoztunk. 4 éven keresztül, oly módon, hogy nem volt se szombat, se vasárnap, se névnap, se születésnap, se karácsony, semmi. Ha éppen egészségesek voltunk, akkor én megjelentem ott reggel 8-kor, és eltávoztam 4-kor. Még nem volt vége az edzésüknek, mert akkor még jöttek más nagymesterek, akik még snellezgettek, este is jött valaki. Tehát ők körülbelül sakkozgattak napi 10-12 órát, hosszú éveken keresztül, ebből én voltam akkor ugye a főedző, 8 órát sakkoztunk együtt. Nem is tudom, ez mikor történt, valamikor a 1980-as években. Mi Zsuzsával, ő, aki én hozzám korban közelebb áll, ő 5 éve fiatalabb, mint én, sakkoztunk, elemeztünk, snelleztünk, és kombinációs feladatokat oldottunk meg. Judit tényleg nagyon kicsike lány volt, azzal viccelődött, hogy leszette a szemüvegemet, nagyon gyakran, akkor még szemüveges voltam, majd aztán utána eltűnt. Tehát mi sakkoztunk békésen Zsuzsával nyugodtan, épp egy feladványt fejtettünk, de nem nagyon akart jönni a megoldás egyikünknek se. Egyszer csak a szekrény tetejéről egy hang, ez volt Judit, azt mondja, huszár üti F2, huszár üti F2, sakk, király F1, bástya G1, matt. És valóban az volt mindannyiunk meglepetésére a helyes megoldás. Tényleg csak mi voltunk, apu ugye menedzselést csinálta, meg hát addig is rengeteg tennivaló volt, rengeteg harc volt, mind azzal kapcsolatban, hogy nem jártunk iskolába, hanem magántanulóként végeztük a tanulmányainkat, mind azzal kapcsolatban, hogy nőként akartunk érvényesülni a sakkban, amit a kísérletnek, ahogy apu szereti mondani, én inkább azt mondom, hogy életstílus, amit ők megteremtettek nekünk, mert ugye én úgy éltem meg egy egész más életstílus, mint bárki más, nagyon sok szempontból. Végül is ez volt egy nagyon érdekes dolog, hogy nem jártunk iskolába, és mivel 3 nővér volt, ezért abszolút lehetett azt bizonyítani, vagy annak irányába menni, hogy nőként is lehet ugyanolyan sikeresen érvényesülni, ugyanolyan eredményeket elérni, mint hogyha a fiúk, hogyha ugyanazokat a feltételeket kapják meg. A Judit 7 éves volt, amikor Szabadkán, akkor még Jugoszlávia volt egy nyílt verseny, és visszafele a vonaton nem egymás mellé szólt a jegyünk,
hanem a másik kupéba. Mondta a papa, hogy vigyázok-e rá, mondtam, persze, jöjjön át, és így jött a nagy meglepetés. A Judit hozott egy zsebsakkot. A zsebsakk az ilyen kicsi sakk, ami abban az időben nagyon fölkapott volt, mert ugye ha utazott valaki, akkor még ilyen mágneses figurák nem voltak, és elhozta a zsebsakkját, és fejből elmondta az összes partiát, amit játszott Szabadkán. 7 éves volt a Judit. 7 évesen valaki visszamondja a partiait. Szóval ez egy akkora olyan dolog, hogy erre születni kell. 9 éves voltam, amikor az első nagy nemzetközi versenyemet nyertem meg. New Yorkba, ahol az élőpontok nélküli csoportba játszottam, de például volt egy olyan jugoszláv játékos, akinek volt élőpontja, csak direkt elvesztette, hogy abba a csoportba játszhasson. Tehát ilyen szempontból ezért is volt egy nagy dolog, hogy nyertem, mert tudtuk, hogy volt egy-két olyan játékos, aki erősebb volt, mint az a csoport elvileg. És ott nyertem 7 játszmát, és egy döntetlent a végén, már azzal biztosítottam az első helyemet. Tehát ez egy ilyen nagy mérföldkő volt az életemben. Ezzel a New York Times címoldalára is kerültem, ott írtak is erről, és hát az első $1000 megnyertem. És hát azért akkor, ami nem tegnap volt, az jócskán 30 valahány évvel ezelőtt volt, 86-ban. Úgyhogy az egy nagyon nagy dolog volt természetesen, minden szempontból. 11 éves koromban volt, hogy az első nagymestert megvertem, az egy nagyon nagy előrelépés volt később, és addig volt, hogy volt egy ilyen kis pici oroszlánom, amit mindig a tábla mellé raktam, és akkor így játszottam. Körülbelül 11 éves koromig volt ez a kabala, aztán valahogy voltak néha játékosok, akik mondták, hogy akkor na most akkor ilyen nem, így ne állítsam be az oroszlánt velük szembe. De a versenyeken meg egyre nagyobb kihívások voltak, de egyre többet nyertem, és 1988 volt egy nagyon meghatározó év megint. Talán mondhatom azt, hogy a legsikeresebb év, hogyha úgy egész évbe kéne néznem a karrierembe, mert 7 vagy 8 versenyt nyertem meg nagyon meggyőzően, tehát Bulgáriába játszottam, Angliába játszottam, és mindenhol, ahol voltam, és így nyertem, akkor úgy jött a tévé, stb. Mert azért olyan versenyeken játszottam, ahol nem volt természetes, tehát nem az volt, hogy én vagyok az esélyes, hanem már nemzetközi szintű FIDE mesterek voltak. És hát ugye eljött az olimpia. 1988-ban, hát lassan az már 30 éve lesz, sakkolimpián játszottunk, illetve játszottak a lányok, 3 polgárlány, illetve Mádl Ildikó, és a fantasztikus nagy siker született, első női olimpiai sakk aranyérem született meg. Én egyébként személy szerint nagyon büszke vagyok, hogy ott lehettem, mint a csapatnak az edzője, szekundánsa. Tompa János volt a szövetségi kapitány. Az utolsó forduló rendkívül izgalmas körülmények között kezdődött. Már az ellenfelek miatt is egyformán álltunk a szovjet csapattal, ők sokkal könnyebb ellenfelet kaptak, mint mi. Jutka addig is nagyon jól játszott az olimpián, mindig majdnem biztosak voltunk, hogy megnyeri a partit, és az ő játszmájában volt egy ilyen humoros, tréfás, svédek részére tragikus jelenet. Ez pedig úgy történt, hogy az ellenfél, Borisova, aki bulgár származású, és Svédországba ment férjhez, ő játszott Jutkával. Nagy időzavarba került, és eközben az állása egyébként nem volt rossz, legalábbis még korábban még talán hangyányival jobban is állt a svéd, de egyik állásban elkezdett sorozatba lépni, és eközben egy szabálytalant lépett, mondhatom úgy, hogy a C2 vezérrel leütötte az F6 vezérét a Jutkának. És a Jutka ezt az másodperc alatt persze észrevette, meg mindenki észrevette, de a Jutka reakciója volt nagyon aranyos. Pillanatok alatt visszatette az ellenfél figuráját, vezérét a helyére, és mutatta, hogy hát onnan az úgy nem megy, az a lépés nincsen. Ellenfél nézte, bénultan nézte, megrázta a fejét,
És aztán más lépett, de akkor már az állása olyan rossz volt, hogy gyakorlatilag mindjárt vesztett, vezérét kellett áldozni egyébként. Aztán a partit megnyerte Jutka, és gyakorlatilag ezzel nyertük meg az olimpiát is, mert ezt a meccset is mi nyertük meg 2-1-re. Miközben azt el kell mondanom, hogy a szovjetek halálfélelemben játszottak, és nem is tudták megverni a jóval gyengébb Hollandiát. Játszottunk egy csapatba, például 1989-ben Hajfába, Izraelbe a Európa-bajnokságon, akkor Judit a második táblán játszott, és sose felejtem el azt a 29. Bástya D2 lépést, amivel teljesen összezavarta az ellenfelét, Greenfeld izraeli nagymestert, és nagyon szép partiban megverte. Az ábraállásban Greenfeld világos, és hát egy kicsit jobban is áll, talán hogyha vezér C4-et lépne, akkor ez bizonyítható is lenne, ám óvatlanul úgy gondolja, hogy H4-jel megpróbálja a királyállást felrobbantani, és egy hihetetlen lépés következik. A bástya D2 ütésbe rakja Judit a bástyát, és most lehet látni, hogy ez bizony nem lehet leütni, mert bástya üt D2-re, vezér C1 sakk következne, és hogyha király H2, akkor vezér üti D2, és a kötés miatt nem mozdulhat el a huszár, és a következő lépésben ingyen leüthetjük a huszárt, és gyakorlatilag tisztforral feladásra áll világos. Éppen ezért nem lehetett ugye leütni a bástyát, itt tartottunk, tehát nem lehet leütni a bástyát, kilépett a bástyába Le1-re, és hát ezek után bástya üt D4 szintén tiszt hátrány, és néhány lépés után kénytelen volt kapitulálni világos. 91-ben volt a Magyar Szuperbajnokság, ami annó még béke Radisson szálló volt, és ott volt egy Orfeum terem, egy ilyen kis színházterem, ott zajlott le a legjobb játékosokkal, a Portis, Sachs, Adorján, Ribli, kit hagyok, Zsuzsa nővérem játszott, mert ő is magyar szinten nagyon jó volt, és ő is befért, és a végén megnyertem a Tolnai Tibi ellen egy nagyon komplikált, nagyon kaotikus játszma volt, tehát hogy minden ütésbe volt, stb., de valahogy túljártam az ellenfelem eszén, és akkor megnyertem, és akkor akkor egy hatalmas nagy áttörés volt, mert egyúttal ugye megnyertem a magyar férfi bajnokságot, ezzel Magyarországon is azért, aki el akarta ismerni, aki nem, valamilyen szinten el kellett. Nemzetközileg is nyilvánvalóan még, tehát az egy nagyon, nagyon fontos lépés volt, és hát a Fischernek megdöntöttem a rekordját, és a legfiatalabb férfi nagymester lettem. Sors valahogy így hozta, hogy Judittal együtt utaztunk Görögországba a bajnokcsapatok Európa kupájára. Mit hoz a sors? A legelső fordulóba együtt játszunk Judittal, ő játszott világossal, én sötéttel, és persze ez magától értetődő, de hogyha azt vesszük, hogy Yoko Ono és John Lennon például úgy sakkoztak egymásra, hogy mind a kettő fehér színnel játszott, akkor azért mégse az. No, barátilag beszélgetünk együtt, pezsgőzünk még a repülőgépen. Mi történik másnap? Hát muszáj játszani, és Judit fantasztikus, olyan mély lépést tett én ellenem, amit először még a számítógép sem lát, hosszas gondolkodás után, 20 perc, majd 30 perc gondolkodás után, és egyszer nem lehetett utána mit csinálni, összeomlott az állásom. Világos volt Judit, sötét Horváth József nagymester, és a meglepő az állásban az A2 vezér, fogolynak látszik, de mégsem, hiszen vezérüt A3-mal még ki lehet jönni, ez sakkra ütheti sötét ezt a gyalogot, most király B1, és ha jobban belenézünk az állásban, akkor látjuk, hogy fenyeget futó C5, ami után nem lenne helye a vezérnek, ezt megpróbálta sötét nem engedni, és huszár B5-tel visszatámadta a C3 vezért. Ebben a pillanatban úgy tűnik, hogy mégis meg lehet menekülni, de egy újabb megdöbbentő lépés után, vezére 1, rájöhetünk, hogy futó C5 fenyeget, ami után megint a vezér van bajban,
illetve a bástya is lógna, tehát sötét bástya D8-al próbált szabadulni. Bástya D8-ra azonban futó C4 sakk, most a király csak H8-ra mehet, és király H8 után ismét egy vezérvesztés az egyik fenyegetésünk, futó B4, illetve az alapsori matt, bástya E8 a másik fenyegetés, amit egyszerre a kettőt nem lehetett védeni, ezért itt sötét feladta. Volt olyan, amikor az első nagymestert megvertem életemben, 11 éves voltam, akkor egy nagyon komplikált játszma volt, és valahogy megnyertem, akkor ugye nem bírta elviselni, ment föl, és a liftbe verte a fejét. Aztán később volt olyan, aki nem fogott kezet a végén, és elrohant. De én úgy érzem, hogy leginkább ez nem ellenem szólt, hanem saját maguk nem tudták feldolgozni, és azt, hogy a többi férfi mit szól ehhez, tehát hogy fogják tudni feldolgozni ezt az élményt. De hát amikor már többen megkapták ezt az eredményt, hogy megvertem, akkor már nem érezték egyedül magukat, tehát akkor már nem volt annyira rossz a helyzet. De hát a nővérem mondta a legelején, ugye ő kezdte el verni így a férfiakat, hogy hát ő még egészséges férfi ellen nem nyert. Mert kifogás az mindig volt a parti alatt, hát az én esetemben is volt. Nyilvánvalóan voltak emberek, akik furcsán néztek, voltak, akik lebecsültek, voltak, akik egyszerűen nem tudtak mit kezdeni azzal a helyzettel, ezzel a szokatlan helyzettel, és aztán elég rövid időn belül azt feldolgozni, hogy tényleg mit fogok mondani, mi lesz, úristen, veszteni fogok, júj, akkor mit mond a szomszéd, mit mond a másik. Tehát azért volt egy ilyen vacilálás náluk. Akkor, amikor elkezdtem olyan játékosokkal játszani, akik tényleg nagy nemzetközi játékosok, akár Magyarországon, akár külföldön, az nyilván mindig egy hatalmas nagy kihívás volt. És hát attól függően, hogy kivel játszok persze, mert nyilvánvalóan, amikor a Kasparovval játszottam először, akkor az egy egész más élmény volt a világ legerősebb versenyén, mint amikor mondjuk az első nagymester ellen játszottam. Ami nagyon pozitív volt, hogy azért ilyenkor általában csak én nyerhettem. És ez egy nagyon pozitív, nagyon nagy dolog, hogy az ember úgy ül le, hogy végül is csak én nyerhetek ezen a bulin. Ami persze nehézségeket is okoz, mert pszichológiailag az ember, például amikor Kasparov ellen játszottam, akkor nagyon sokáig nem csak nekem, hanem beszéltem más komoly nagymesterekkel is, és ők is azt mondták, hogy hát azért alapjába véve az ember még mielőtt megteszi az első lépést, már elvesztette a partit. Mert hogyha valakit nagyon tisztelsz, ha valakire nagyon felnézel, akkor már magadat is nagyon lenyomod. 93-ban egy nagyon különleges esemény volt, azt hiszem februárban történt, és itt a Marriottnak a báltermébe volt ez az esemény, és ez nem volt más, mint egy meccs a Boris Spassky és köztem. Ami azért volt különösen érdekes, mert 92-ben, szeptemberében volt a revanche meccs, a Fischer-Spassky 72-ben a nagy hidegháborús mérkőzés, ugye azt nagyon sokan ismerik, és ennek volt a revanche meccse Svetisztefánon. Itt a Fischer győzött ismét, az egy nagyon különleges meccs volt mindenki számára, hát nekem is, hogy a Fischer visszatér, hogy egy ilyen legenda. Hát mindenhol. Nem azt mondom, hogy megállt az idő, de azért mindenki árgus szemekkel nézte azt a meccset, és a meccs után az ottani támogató, aki azt a meccset támogatta, ő szeretett volna egy meccset köztem és a Spassky között. És hát ez volt szintén egy meghatározó élmény volt nekem, mert itt ebbe a bálterembe, hát hogy körülbelül napi 1000 ember volt. Akkor még lehetett sakktáblát behozni, az emberek így zsebsakkon nézték, hogy mi történik, demonstrációs táblán volt kézzel rakosgatva.
lépésről lépésre, hogy mi történik, és ezzel a sakkórával játszottunk. Ez az a sakkóra, amivel a Fischer-Spassky revanš meccs is volt, és ez volt az az óra, amivel mi is játszottunk. Ez a meccs volt számomra az, amikor először ilyen órával játszottunk, azóta már minden nemzetközi hivatalos verseny 99%-ban minden lépésnél hozzáadott idővel történik. Tehát ez egy ilyen kis történelmi pillanat is volt, ilyen időkontroll, tehát a sportág megváltozásával kapcsolatban. De nekem ugye azért egy hatalmas nagy élmény, mert közel 2 hétig volt a meccs. Előtte 2 héttel lett végleges, hogy megvalósul ez a meccs. Akkor gyorsan jött a Lev Psahis, ő segített nekem, és hát nagyon jó játszmák voltak. Tehát az volt nagyon izgalmas, hogy rengeteg volt ugye benne a pszichológiai harc, a Spassky már a verseny kezdeténél a megnyitón. Például volt egy ilyen kis apró szösszenet, hogy az volt a díjalapnál, hogy 60-40 arányba dől el a pénzdíj, és akkor ott odajött hozzám, és mondta, hogy hát mi a véleményem arra, ez egy nagyon érdekes meccs lesz, de mi lenne, hogyha 50-50 lenne a pénzelosztás? És hát 93-ban ugye 17 éves voltam. És mondtam neki, hogy mondom, tudod mit? Maradjon ez így. Én úgy gondolom, hogy kell a nézőknek az, hogy a pénzérték is, hogy azért egyik többet nyer, mint a másik. És én például akkor is úgy éreztem, és most is úgy érzem, hogy ez pszichológiailag egy pici győzelem volt nekem, mert valahol elárulta, hogy azért felmerült benne, hogy ez rosszul is elsülhet. És hát sok ilyen apróság van, ami egy meccsnél, amikor nem egy versenyről van szó, hogy 10 résztvevő vagy sok résztvevő, hanem tényleg 1-1 ellen megy a harc, ugye minden félpontnak dupla annyi jelentősége van, mert hogyha ő megver engem, akkor én nem nyerhetek, akkor nekem biztos, hogy vereség jut, tehát ő előrelép. És akkor a meccs alatt is voltak ilyen dolgok, például azt hiszem első vagy a második meccs után itt emlékszem, hogy merre van a mellékhelyiség, és hát rengeteg ember volt, és úgy tudtunk csak átmenni, hogy emberekkel azért találkozunk. Tehát idézőjelbe téve csalás lehetőséget lehet feltételezni, és mondta, hogy hát ez ne legyen így, hanem legyen egy mobil WC itt hátul. És akkor mondtam, nagyon bepöccentem, és mondtam neki, nem is ő mondta nekem, csak úgy megüzente, azt hiszem, én meg visszaüzentem, hogy hát, hogyha ő úgy gondolja, hogy én ilyen eszközökhöz nyúlok, akkor úgy gondolom, hogy lehet, hogy ezt nem kéne erőltetni, ezt a dolgot, úgyhogy ha akarja, akkor nyugodtan követhet valaki engem a mellékességre. És utána az volt, hogy utána azért félszemmel nézték, és a bíró jött, azt hiszem, utánunk. A Kasparovval hosszú időre nyúlunk vissza, amikor legelőször találkoztam a sakkolimpián, amikor ugye megnézte a játszmámat, és ez úgy mély nyomokat hagyott. Utána azon az olimpián a zárón ott beszélgettünk is, Zsuzsával beszélt, mi meg így néztük, meg volt egy sétánk is együtt, a szabadnap. És az első alkalommal, amikor játszottam, az 94 volt. De volt egy interjúja, amit 1988-ban az olimpián azután adott a Bánó Andrásnak, amikor már megnyertük. She has many chances to become women world champion. I have no doubt about it. Do you think that once in your life you can play each other? Personally, I do not believe that this is nowadays women can fight against men. It's very difficult because of the great tension of the game, and this is another level of fight. It's in principle I do not believe, but everything could happen. But still, it's hard to imagine now. It's not because of Judith. It's because of my idea. Because I'm convinced that it's almost impossible.
Okay. but almost impossible. És hát így is történt, hogy majdnem, de azért mégis 94-ben játszottunk először, ami hát egy nagyon emlékezetes játszma volt mindnyájunk számára, leginkább azért, mert volt benne egy olyan mozzanat, ami ugye nagyon fel lett fújva, mert történt egy olyan lépés, ahogy a szabály szerint az van, hogyha megléped a lépést, a kezed még kontaktusban van a figurával, akkor visszateheted a helyére, illetve azzal a figurával máshova léphetsz. De ha elengeded, akkor onnan már nem mozdíthatod, attól függetlenül, hogy már az órát kezelte, vagy nem. És lépett egy lépést, egy teljesen nyert állásba, tehát gyakorlatilag időzavarban voltunk, kevés volt az idő mind a kettőnknek, és lépett egy olyan lépést, ami egy nagy elnézés lett volna, ami elsőre úgy mutatkozott, mintha el is vesztené a partit. És hát az egész terem, egy hasonló bálterem, nagyságú teremben játszottunk, ahol tele volt a terem, mindenki így nézte, hogy mi lesz ezzel a partival. Volt egy kamera is, ami úgy vette a távolból. És meglépte, észrevette a hibáját, és gyorsan visszarakta a kiinduló helyéről a figurának. És akkor utána a videón látni, ami később kiderült, hogy van, hogy én ugye nézek a szervezőre, a bíróra, hogy hát itt valami történt, hát elengedte a figurát. De a szabály szerint ugye nekem kellett volna szólni. Nyilvánvalóan ő is érezte, hogy valami nem stimmel, mert egyetlen másik értelmes lépés lett volna a táblán, tehát akkor azonnal meglépi a másikat. Kasparovnak se volt sok ideje, 4-5 perce volt, és akkor lépett, és akkor gondolkozott, vajúdott, hogy akkor most mit csináljon, hogy legyen. Most azt tudni kell, hogy a Kasparov világéletében soha nem csalt, de még a feltételezés szintjén se volt olyan, a mai napig, tehát az egész karrierjében nem tudok olyanról, hogy bárki azt mondta volna, hogy szabálytalant lépett, vagy inkorrekt volt. És hát én ugye először játszottam ezen az első számú nagy sakkversenyen, a Sakk Wimbledonja, és hát nyilvánvalóan tudtam, hogy erősebb, tudtam, hogy nagyon rossz a szituációm, de hát mégis ott a lehetőség, és nem mertem szólni. És a játszma után, ugye volt lezajlott a játszma, meglépte a jó lépést, azzal a figurával aláírtuk a játszmalapot, tudni kell, hogy miután aláírjuk a játszmalapot, utána bármi is történt. Tehát, hogyha a király a lólépésbe lépett a parti folyamán, akkor se lehet módosítani az eredményt. És hát utána beszélgettem vele, megkérdeztem, hogy nem volt, nem. Aztán a szabadnap beszélgettünk, nagyon jó fej volt, sétáltunk is talán, nem tudom. De aztán jött a média, ugye, és azért, mert oda jött hozzám a versenybíró, amikor meséltem a történetet a barátaimnak. És mondta, hogy tud-e valamit segíteni, még aznap este. És mondtam, hogy hát volt ott egy kamera, aki felvette a játszmát, hogyha esetleg azt a videót megnézhetném, annak örülnék. És hát ezt meghallotta a Karpov is játszott ezen a versenyen, fantasztikusan teljesített a Karpov, lemosott mindenkit, élete egyik legjobb eredménye. És hát akkor ott egyből mozgósítások voltak, megszerezték a videót, de csak 2 nappal később, vagy 3, mert ez Linarezben volt, és Madridba visszautazott már az a tévéstáb. És visszajött a hír, hogy megvan a videó, és egy másodperc töredékét ki tudtak kockázni, hogy elengedte a figurát. És hát valószínűleg, hogyha nincs média, akkor az egészből nincs botrány, és megy az életünk tovább. De hát erre ugye nagyon ráharaptak, és én is 17 éves voltam, amikor megkérdeztek, akkor elmondtam a véleményem, meg hogy én hogy gondolom, hogy mi történt. De nagyon érdekes volt például, hogy amikor ez megtörtént, és 2 nappal később jóba voltam, olyan játékosokkal mentem teniszezni a szabadnap, akivel teljesen megvolt a tisztelet is, és meséltem nekik a történetet, hogy ez történt, hogy a Kasparov elengedte a figurát, visszatette és más lépett. Nem azt mondták, hogy hú, tényleg, vagy valami, nem, az nem lehet. Az nem lehet. És hiába voltam jóba velük, és mondtam nekik, hogy nem ezért akartam, hát nem szóltam,
Nem, az nem lehet. És úgy néha belegondolok, hogy ha nincs videó, ugye akkor senki le nem mossa rólam, hogy piszkos trükkel akartam volna nyerni. Még nem 2001-ben ismét Linareszbe játszottunk ugyanazon a versenyen, mint 94-ben először, és most egy olyan verseny volt, hogy 8 játékos volt, és minden játékossal világos színnel is, és sötét színnel is játszottam. Illetve mindenki mindenkivel. És nagyon felkészültem, új stratégiát váltottam, és elhatároztam, hogy világossal úgy fogok játszani, hogy támadom a királyát, és akármi is történik, támadást, mindig ez van a fókuszban, kerül, amibe kerül, illetve amikor sötéttel játszottam, és az volt az első játszmánk ezen a versenyen, először sötéttel játszottam, akkor meg azt a változatot játszottam, aminek ő a specialistája, és ő is sötét színnel játsza ezt. Gyakorlatilag az ő nevéhez fűződik ez a rendszer, és hát akkor így kicsit saját maga ellen játsza, legalábbis a megnyitást. És nagyon be is vált, megléptem azt a lépést, nem tudott vele mit kezdeni, utána egy nagyon érdekes ötletet is még belevittem a középjátékba, ami már nem felkészülés volt, és döntetlen volt. A következő játszma, amikor meg világossal játszottam ellene pár nappal később ugyanezen a versenyen, akkor az egy nagyon izgalmas parti volt. Gyakorlatilag ez a parti a legértékesebb számomra a Kasparov elleni partiaim közül, mert egy nagyon éles, nagyon kiélezett játszma volt, ahol ő is legjobban volt felkészülve. Én is 4 órát tartott a parti. Volt egy pillanat, amikor tudtam, hogy ahogy lépni fog, egyből azonnal tudtam, hogy mit lépek. Akár jó, akár nem, tudtam, hogy azonnal lépnem kell. Pszichológiai hadviselés, és ahogy meglépte a lépést, azonnal áltempó léptem. És ez annyira megzavarta, hogy a testbeszéde is elárulta nagyon, ő mindig ilyen nagyon kifejező volt, hogy így a fejéhez kap, leveszi a zakóját, a széknek a háttámlájára teszi az óráját, leveszi, belefekszik a táblába, vörösödik, grimaszol, stb. És akkor onnantól kezdve meg még egy pár lépést tartott a játszma, és döntetlen lett. Pedig nyerve volt, nyerésre állt. És hát annyira érdekes volt maga a játszma, hiába, hogy nem volt győztes, ez a játszma kapta meg a legérdekesebb játszmadíját. A 98-ban ismertem meg a férjemet, ő állatorvos, és úgy ismerkedtünk meg, hogy volt egy kutyánk, egy magyar vizsla, és beteg volt. Levittem, én vittem le, és így kezdődött a kapcsolatunk. Pár hónappal később játszottam Hollandiába egy versenyen, ahol nagy fölénnyel letaroltam, a szerelem tarolta le az ellenfeleket. Aztán 2000-ben házasodtunk össze, így indult ő egy nagy sakkszerető, sportszerető ember, aki nagyon-nagyon támogatta az elejétől kezdve az én karrieremet, és nagyon sok mindenbe segített. Mi Judittal igazából rengeteg szálon, sakkszálon kapcsolódtunk egymáshoz, voltunk ellenfelek, én voltam versenybíró, amikor játszott például a 2003-ban Tehetség és Kurázsi című versenyen, és én azt gondolom, ott játszotta élete egyik legmélyebb kombinációját, amikor Berkes Ferenc nagymestert gyönyörű áldozatsorozattal győzte le. Polgár Judit Berkes Ferenc játszmában itt Judit világos, már 10 hátránya van, és úgy néz ki, hogy most sötéttel Fecó futó B7-tel talán ez egy természetes lépés, talán mintha kijöhetne, de jön egy megdöbbentő bástya áldozat, bástya H7 sakk, és itt muszáj elfogadni a bástyát, mert ugye király G8-ra, bástya DH1,
és a 6 lépéses mat védhetetlen, viszont a partiban Feri leütötte a bástyát, következett vezér H2, sakk, amire ugye a királlyal vissza kell lépni, a játszmában király G8 következett, és király G8 után bástya H1, és fenyeget a vezér H7, illetve vezér H8 mat, amit csak egyféleképpen lehet kivédeni, egy vezéráldozattal, futó üti G5 sakk, huszár üti G5, vezér üti G5, és most F4 visszatámad, tehát nem lépünk el a királlyal, lóg a vezér, fenyeget vezér H7 és vezér H8 mat, Feri itt leütötte vezérrel az F4-et, és vezérüt F4 után föl lehet adni a játszmát. 2004-ben született meg Olivér. Hát és az egy nagyon új fejezet volt ugye az ember életében. Folyamatosan azért ugye kívülről az emberek azért kommentálták, amikor a férjem Gusztáv felütötte a fejét, és az első versenyre jött, akkor persze mindenki nézett, fotózott, tippelgetett, hogy akkor a karrieremnek vége. Ennek a következő lépcsőfoka az volt, amikor megszületett Olivér, hogy hát akkor most már tényleg vége a karrieremnek, mert az nem jött be, hogy amikor férjhez mentem, akkor vége lett volna, sőt. Hát az egy nagyon nehéz kihívás volt. 5 hónapos volt Olivér, amikor elmentem egy versenyre. Igazából nem terveztem, csak úgy alakult, hogy már nem szoptattam, és utána, tehát hogyha ez lett volna, maradt volna, akkor nem játszok ezen a versenyen. Tehát így alakult az élet, aztán Hollandiában játszottam egy nagyon nagy versenyen, és aztán lehetőséget kaptam, hogy a világbajnokságon játszak. St. Louisba, Argentinába. Ott volt 8 játékos, és 27 napra mentem el. Olivér volt azt 11 hónapos, úgyhogy az kemény volt, mert előtte már úgy készültem, hogy készülés, reggel felkeltem vele, én fürdettem, stb., de azért egy nagy kihívás volt, és mivel Argentinában volt, ezért 3 vagy 4 nappal előtte mentem, de nem volt elég akklimatizálódásra. Csak hát így is 27 nap volt, tehát az borzalmasan sok volt, és tudtam azt, hogy azért könnyen lehet, hogy amikor hazajövök, akkor azért néz majd rám. De mivel erre én készültem, és tudtam, hogy azért ez benne van a pakliba, ez is volt, tehát hazajöttem, és csak ott ült az édeském, és nézett. És akkor néztük egymást, de hát aztán utána hamar megint egymásra találtunk, de hát a gyerek életében, amikor 11 hónapos 27 nap, hát az nem 27 nap. Világos Judit, sötét Karpov, és sötét következett a játszmában. Sötét egy óvatlan vezér C5-öt választott, amire világossal Judit elhatározza magát a futóüt H7-re. Ez egy nagyon gyönyörű áldozat, amire sötét kétféleképpen reagálhat. Egyrészt elfogadhatja a tiszta áldozatot, ami egyébként a játszmában is következett. Király üt H7, Judit vezér H5-tel, az ismert vezérlépéssel ezekben az áldozatokban folytatta, amit Karpov nézegetett, majd feladta, ugyanis hát az a baj, hogy vezér H5 sakk után ugye király G8 az egyetlen, és következik a második futóáldozat, futóüti G7, fenyeget vezér H8 mat, tehát csak királyüt G7 van, király G7-re pedig az egyszerű bástya G3, király F6, és vezér G5 mattal fejeződött volna be a játszma. Tehát egy kettős futóáldozatot láttunk. Egyre nehezebb volt, hogy más dolgokat is kezdtem csinálni. Tehát eleve az, hogyha az ember sportoló, akkor az első 3 az a sport.
Amikor jöttek a gyerekek, akkor már azért nyilvánvalóan a fontossági sorrend az változik, de amikor elkezdtem sok másik dolgot csinálni, könyvírást, egy trilógiát, feldolgoztam az egész karrieremet, aztán sakkfesztivált szervezni, az oktatástba elindítottuk a különböző projektjeinket, és azokba is sikereket értem el, és érdekelt, rengeteg időt vitt el. Egy idő után már szétfeszült a történet. Tehát így 2014-ben a sakkolimpia volt, ahol ezüstérmet nyertünk a fiúkkal. Az volt az én utolsó sakkversenyem, ahol játszottam, utána visszavonultam. A 30 évnek a sakkozása durván, ahonnan elkezdtem és ahova jutottam, ez egy komoly út volt nekem is ezt feldolgozni és visszatekinteni. De hát 2012-ben megalapítottam az alapítványomat, a sakkfesztiválból világfesztivál lett mára. Már évek óta a fő tevékenységünk az oktatási programokon keresztül van, és ezeket általában hát nagyon sok mindenben próbálok neki segíteni. Tényleg az illusztrációkon keresztül addig, hogy a sakk szakmai részét a könyveknek abban is szintén segítségére vagyok. A Sakkpalota programban, illetve most már az óvodásoknak a sakkjátszótér programban is. Felkértek, hogy legyek kapitány a magyar férfi válogatottnak. Az elején gondolkoztam rajta, meg vaciláltam, mert nem terveztem, hogy abba hagyom, és akkor az lesz a következő lépés. Míg sok ember úgy gondolta, hogy ez volt a leglogikusabb lépés. Mielőtt elvállaltam volna, beszéltem a játékosokkal, hogy ők hogy gondolják, szívesen látnak-e engem, mennyire fogadják el a váltást, a változást, mert azért szeretem tudni, hogy hova csöppenek. Nyilvánvalóan a fiúkat, a csapatot nagyon is ismertem, mert évtizedeken keresztül játszottam bizonyos játékosokkal, néhány játékossal csak párszor. De hát azért ez egy nagyon más helyzet, amikor hirtelen én vagyok a kapitány, én döntök, és a döntéseimnek én vállalom a felelősségét. Hívott egy ilyen megbeszélésre a szüleimmel, meg engem is, hogy beszéljük át, hogy szeretne meghívni a válogatott kerettagok közé. És ez 2 alkalom is volt, hogy így beszélgettünk. Én meg akart ismerni, hogy miért is tudta úgy az nagyjából az eredményeimet, de hogy mégis, hogy milyen vagyok, és hogy mennyire vesszük komolyan az egész sakkozást. És hát szerencsére sikerült meggyőzni, és szerencsére berakott és bízott bennem, hogy csapattag legyek. Úgyhogy ez nekem mindenképpen jó volt, hogy ő lett a kapitány, mert hogy engem támogatott, és úgy általában is hogy a fiatalokat szerette támogatni, és engem be is rakott, és az nagyot dobott a pályafutásomon. De egyébként mindig napi kapcsolatban vagyunk vele, tehát szerencsére támogat még így is, hogy már nincs benne ugye a magyar sakkéletben. De mindenképp szerintem egy kulcsfigura volt az egész magyar sakk történelemben. Az ENSZ 2016-ba kért föl, hogy legyek Planet 50-50 Champion, ami a földkerekség 50-50 bajnoka. Az esélyegyenlőségért van egy ilyen kezdeményezése, 2030-ig fut ki, és olyan személyeket keresnek, akik a saját karrierjükkel, saját életükkel hitelesen mutatják be, tudnak beszélni arról, hogy milyen az nőként férfiak által dominált világba érvényesülni. Majd megyek különböző előadásokra, konferenciákra, ahol szintén ez a téma. Én általában a szakmai, illetve az oktatási részhez tudok csatlakozni, és elmondani a véleményemet, mind a tapasztalatomat a sakkos éveim alatt, illetve az oktatással kapcsolatos tevékenységem, meg a Világsakkfesztivál, hogy szeretném összehozni az embereket a sakkon keresztül. What I'm doing with my foundation, for example, the Judith Polgar Foundation, we are 5 years old,
And you have to understand that in chess there is separation, ladies and the absolute category, and I was the only woman practically being on the very top. I'm sorry, what is that separation? That there are ladies tournament, yes, and there is open section where everybody can play. Oh, why is there a separate ladies tournament? This is a good question. This the is main the issue. problem is that the women play against women, they are playing lower level and they don't increase their level higher. So there's a world champion in chess between ladies and in the absolute category. So you're only as good as the opponent you play, right? That challenges Yeah. you to become better, so they keep you. I see. This is a very specific story, and chess is a great model for that. That why is that when chess is not a physical sport? It's actually right? a great metaphor for all the kinds of ceilings and barriers we have as women. Yeah. And so my foundation, we developed a program, the Chess Palace Complex skill building program, where we use chess for education, for thinking for the 21st century, like signs, we have the coordinates, in many different ways we are using chess, the basic rules of chess. And of course it's for boys and girls, no question about it. And your message to girls? What's the one most important thing you would want to say to girls, specifically? They should dream, they should find what they like. And I think this is one of the biggest challenge for the next generation, to figure out what they like and love, because I think that's the most important, one of the most important in life. So I always want to encourage them that if they have a dream, they have an idea, look for an opportunity that they can find a way to really do it. Szokták kérdezni tőlem, hogy hát én biztos feminista vagyok. Igen, feminista vagyok a jó, pozitív értelmében, mert úgy gondolom, hogy a férfiak maradjanak meg férfiaknak, a nők maradjanak meg nőknek, közben csinálják a szakmájukkal kapcsolatos teendőket. De mindenki a megfelelő időben, a megfelelő szerepet, vagy ami akkor természetes, azt csinálják. És hát nyilván mindenre van pro és kontra, jó-rossz példa. Vannak olyan nők, akik szeretik kihasználni a nőiességüket, hogy előrelépjenek. Nekem ez visszataszító, én ezt nem szeretem. De másfelől meg igenis azokat a nőket, azokra a nőkre tudok felnézni, akik nagyon komolyak a szakmájukban, de megmaradnak nőnek. Tehát nem probléma, hogyha magas sarkút vesz föl, vagy csinosan öltözik, vagy jó a frizurája. Igaz, néha úgy érzem, hogy azért nem korrekt, hogy a nőktől többet várnak el, mert többet kell azért tenni, hogy megfeleljünk. De ez egy nagyon nagy platform, ahol mindenkinek van javítani valója. A nőknek is, az anyukáknak is, a nagyszülőknek is, és legyen ez nagypapa vagy nagymama, mindenkinek van tennivalója, és nem is fog megváltozni anélkül, hogy a férfiak bátrabbak legyenek, és tényleg tegyenek azért, aki tud tenni, vagy olyan szituációban, ha csak egy szó, egy mondat nagyon-nagyon sokat tud változtatni egy nőnek az önbizalmán, bátorságán, tenni akarásán, stb. És hát ezek azok, amiket én ilyenkor elmondok, amikor ilyen konferenciákon vagyok, vagy bárhol, ahol látom, hogy van mondani valóm, amit érdemes elmondani, akkor azt megosztom nőkkel is és a férfiakkal is. De ez egy állandó munka szerintem a következő évtizedekben is, nemzetközileg mindenhol.